Én nagyon online barát vagyok boomer létemre, és rendkívül hiszek benne, hogy az online biztosítás értékesítés bizonyos terméktípusoknál elkerülhetetlen lesz, akár éveinkben, akár a közel jövőben. Ugyanakkor azt látom, hogy az online alkusz partnereink nagyon sikeresek, de nagyon kicsi termékkörben. Ez ma Magyarországon gyakorlatilag a gépjármű biztosításokra korlátozik nagy számban. Szerintem a biztosítási piac.hu akkor tud majd kitűnni, ha ettől eltérően más termékekben is nagy számban tud sikeres lenni.